várni, jelenlétedben élni. Nagy nevet hívom én, és felnézek a vizek fölé, hozzád a vér, a lelkem benned megpihel. Enyém van, és érti el. Áldjon mindenkit. Én is el szeretném mondani, hogy az Úr engemet is kiemelt a porból és a lelki szegénységből. És el szeretném mondani, hogy az elmúlt héten újra vizsgáláson voltam, mert hát ez idén lesz már 6 éve, hogy 3 hónaponként kell menjek kivizsgálásra a betegségem miatt. És mindig úgy azelőtt éjszaka nem nagyon bírok aludni, mindig beszélgetek az Úrral, és mondtam, hogy segítsen meg, hogy minden rendben legyen. Hát szerdán reggel, hogy hideg volt, -18, na most mi lesz, fog indulni a kocsi, vagy nem. De indult, eljutottunk a kórházhoz. Ott mindig annyi név van, olyan sor van, hogy mindig kell állni órákat sorba, de mikor beérkeztem a kórházba, 2 ember volt előttem. Azt mondtam, Istenem, köszönöm. Míg kiemeltem a papírjaimat, meg a személyimet, hátra nézek, már tele volt. A hátamnál volt több mint 10 ember. Köszönöm, Istenem. Ugyanúgy bemegyek a szekcióra, ott a vérvételnél megint lehet másnak ez olyan természetes vagy kicsi dolog, de nekem nem az, mert csak egyik karomból tudnak vért venni, de hogy a másik felén volt a baj, és mindig akárszor megcurkálnak, mert félek is, meg úgy, de most még a nővérke beszélgetett, még oda se néztem, csak mindjárt azt mondja, kész van, vége. Le van véve a vér, köszönöm Isten, áldott legyen a te neved. És ezt így tovább a papírokat és az eredményeket is megkaptam. Hát az eredmények jók, hála legyen az Úrnak. Köszönöm neki, hogy meghallgatott, hogy meggyógyított, és ezért mindig bizonyságot fogok tenni róla, hogy milyen nagy és hatalmas Istenünk van. Köszönöm, hogy meghallgatott. Az Úr áldjon mindenkit, a nevem Ildikó, és olyan hálás a szívem, hogy tegnap 13 éve, hogy újjászülettem. Szóval elfogadtam az Úrnak a hívását, mert nagyon sokat halogattam. Anyukám 1986-ban tért meg, és úgy képzeljétek el, hogy 26 évig imádkozott értem, hogy térjek meg. Ez csak azért mondom, hogy bátorítás minden szülőnek, vagy gyereknek, aki imádkozik a szerettéjé, hogy ne adta fel. És állandóan szólt az Úr hozzám, de én annyira féltem a hívőségtől, hogy nem fogok tudni megtartani, mert ezzel jött a gonosz is mindig be akar csapni, hogy megállítani, hogy ne fogadjam el az Urat. És mondom, 2012. január 24-én kötöttem szövetséget az Úrral, és olyan csodálatos volt, hogy álmomban megmutatta a dátumot, csak nem tudtam a hónapot. És akkor mind vártam, hogy legyen, mikor közeledett a november, december, akkor nem lehet, mert jön az ünnep. És úgy formálta az Úr a dolgokat, hogy édesanyám beteg lett, és amikor láttam, hogy a szenvedését, azt mondtam, Uram, akkor most lépek. És nem akartam átélni azt a szenvedést, amit láttam, és megértettem, hogy az Úr csodásan munkálkodott az életemben, hogy nem adott rám semmilyen vesszőt, és úgy akarta, hogy tiszta szívből őszintén fogadjam el őt, semmi nyomás alatt, hanem ahogy én éreztem és láttam a dolgokat, és akkor rájöttem, hogy milyen csodálatos Istenünk van, hogy ő szeret, féltől szeret, és akit ő elhívott, és a lányával valamilyen úton úgy is oda fogja hozni, elő vagy utóbb. De inkább azt ajánlom mindenkinek, én magamról beszélek, hogy fogadjuk el szeretetből, és ne gondoljunk, és ne hallgassuk a gonosznak a sugallatát. És akkor én januárban megtértem, anyukám májusban meghalt, és ott maradtam egyedül, hívő a családba,
apukám, a férjem, 2 fiam, öcsém, aki nincs megtérve, de azért is imádkozom. Itt van a barátja, az is gondolom, hogy imádkozik érte. És mondtam az Úrnak, hogy Uram, te látod, hogy itt vagyok, milyen nehéz, 5 férfi, és én egyedül. Laci, mikor én bemerítkeztem, ki is mennem, és akarta látni. És akkor mondta egyszer az Úr, ne félj, mert ő ad mellém segítőtársat, és októberben, ugyanabban az évben az is bemerítkezett a férjem, és olyan csodálatosan munkálkodott az Úr. Szóval én nem kellett 26 évig várjak, hanem az Úr cselekedett hamarabb, és ezt tudom mondani mindenkinek, kitartás, és az Úr fog cselekedni mindenkinek az életébe, és inkább fogadjuk el, és nagyon sajnálom azokat az éveket, amit elpazaroltam, és nem az Úrra volt. Úgyhogy ez nekem egy tanulság, és tudom mondani, hogy nagyon jó az Úr egy életen, akármilyen problémád, akármilyen próbáltatáson át másképp veszed könnyedén, mert tudod, hogy az Úr ott van veled, és mindig megerősít, és ad új és új erőt nap, mint nap. Amen. Oh, man.
utolsó könyvéhez, a Jelenések könyve 14. fejezetét fogjuk felolvasni. János Jelenések 14. fejezet első igeversét fogjuk felolvasni az Úr igéjét. Ezt követően az Úrra kapott imádságot fogjuk elénekelni. És láttam, íme a bárány ott állt a Sion hegyén, és vele 144 000, akiknek a homlokára az ő neve, és atyának a neve volt felírva. Hallottam egy hangot a mennyből, mint nagy vizek zúgását, és mint hatalmas mennydörgés hangját. És a hang, amelyet hallottam, olyan volt, mint a hárfásoké, amikor hárfán játszanak. És új éneket énekelnek a trón előtt, a 4 élőlény és a vének előtt. És senki sem tudta megtanulni ezt az éneket, csak az a 144 000, akik áron vétettek meg a földről. Ők azok, akik nem szennyezték be magukat nőkkel, mert szűzek, akik követik a bárányt, ahova csak megy, akik áron vétettek meg az emberek közül, Istennek és a báránynak szánt zsengeként. És szájukban nem találtatott hazugság, ők fedhetetlenek. És láttam, hogy egy másik angyal repül fenn az égen, az örök evangélium volt nála, hogy hirdesse azoknak, akik a földön laknak, minden népnek és törzsnek, minden nyelvnek és nemzetnek. És hatalmas hangon így szólt: féljétek az Istent, és adjatok neki dicsőséget, mert eljött ítéletének órája. Imádjátok azt, aki teremtette a mennyet és a földet, a tengert és a vizek forrásait. Egy második angyal követte őt, aki így szólt: elesett a nagy Babilon, amely féktelen paráznaság borával itatott meg minden népet. Egy harmadik angyal is követte őket, és így szólt hatalmas hangon: ha valaki imádja a fenevadot és annak a képmását, és felveszi annak a bélyegét a homlokára vagy a kezére, az is inni fog az Isten haragjának borából, amely készen van elegyíteni haragjának poharában, és gyötrődni fog tűzben és kémben a szent angyalok és a bárány előtt. Gyötrődésük füstje felszáll örökkön örökké, és sem éjjel, sem nappal nincs nyugalmuk azoknak, akik imádják a fenevadot és annak képmását, és akik magukra veszik az ő nevének bélyegét. Itt van szükség a szentek álhatatosságára, akik megtartják az Isten parancsait és Jézus hitét. És hallottam egy hangot az égből, amely ezt mondta: írd meg, boldogok a halottak, akik az Úrban halnak meg, mostantól fogva. Bizony ezt mondja a lélek, mert megnyugszanak fáradozásaiktól, mert cselekedeteik követik őket. És láttam, imi egy fehér felhő, és a felhőn ült valaki, az emberfiához hasonló. A fején aranykorona volt, a kezében pedig éles sarló. Egy másik angyal jött ki a templomból, és hatalmas hangon kiáltott a felhőn ülőnek: erezd neki a sarlódat, és aras, itt az aratás órája, mert beérkezett az aratnivaló a földön. A felhőn ülő pedig ledobta a sarlóját a földre, és learatták a földet. Egy másik angyal is kijött a mennyei templomból, akinek szintén éles sarló volt. Egy másik angyal is kijött az oltártól, akinek hatalma volt a tűzön, és hatalmas hangon kiáltott annak, akinél az éles sarló volt: erezd neki éles sarlódat, és szüreteld le a föld szőlőjének fürtjeit, mert megértek a szőlőszemek. Az angyal ledobta éles sarlóját a földre, leszüretelte a föld szőlőjét, és belevetette Isten haragjának nagy borsajtójába. Megtaposták a borsajtot a városon kívül, és a borsajtóból vér ömlött ki 1600 futamnyira, és a lovat zablájáig ért. Amen. Nagyon sok mindent adott Isten már eddig is nekünk, és ezért hálások vagyunk neki. Köszönjük, hogy ellát bennünket minden áldással itt az ő házában. Köszönjük a dicsőítést, az ígét, köszönjük a bizonyságokat, az imádkozást, és mindenért hálások vagyunk Istennek.
Örülünk annak, hogy Isten az ő igéjével táplál bennünket és etet. Most szeretnénk elcsendesedni, helyet adni annak, hogy Isten megszólítson az ige által, illetve Isten felfedje, elmondja nekünk, kitárja előttünk ezt a kijelentést, amiből olvastam az Istennek az igéjéből, és megértsük mi is azokat az eseményeket még jobban, amik be fognak következni, és aminek mind a küszöbén állunk. Hiszük azt, hogy Isten készíti a gyülekezetet, készíti az ő népét, ezért vagyunk együtt ma délelőtt is, hogy az Isten népe készüljön, készenlétbe tudja őt várni, és nagyon fontos az, hogy vágyakozz arra, hogy egy olyan lelkiállapotban legyél és maradj, amilyenben látni akarod az Úr megjelenését. És készülnünk kell arra, hogyha az Úr megjelenik bármelyik percben, akkor hogyan fogunk reagálni. Nekünk el kell menni, és elmegyünk erről a földről. De jó Isten adjon nekünk most egy olyan szerető szívet, amellyel mélyen tudjuk Istenhez ragaszkodni. Isten kegyelméből eddig minden fejezetet átvettünk a Jelenések könyvéből, és együtt álltunk meg, és időztünk, és kerestük Istennek az igéjében azokat az üzeneteket, amiket Isten nekünk akar mondani ez a könyv által is, az ő szava által. Most pedig szeretném, hogy együtt nézzük meg mindazt, ami a 14. fejezetben van leírva, és ami által Isten üzenni hozzánk. Nem biztos, hogy időnk lesz az egész fejezetet átvenni, de szeretném azt, amit Isten elmond, vagy amit kijelent, azt komolyan tudjuk venni, és azt meg tudjuk tartani. Visszautalunk a 13. fejezetre. A 13. fejezet leírja azt a világbirodalmat, ami a legnagyobb lesz ezen a földön, ami római gyökereken fog fennállni. Az a birodalom, amit úgy nevezünk, hogy a nagy nyomorúság, vagy az Antikrisztus birodalma, ez még nem történt meg, ez még nem jött el. Ez bármelyik percben eljöhet, megtörténhet. A Biblia konkrétan elmondja azt, hogy ez 7 évig fog tartani, és a Biblia nagyon részletesen és pontosan leírja azt a személyt, aki ennek a világbirodalomnak az élén fog állni. Őt nevezi a Biblia Krisztusnak, aki egy olyan Krisztus, aki hamis képet fog mutatni. Mi Antikrisztusként ismerjük a Bibliában, így nevez Istennek az igéje, de ő nem Antikrisztusnak fogja magát kiadni, hanem egyértelmű megváltónak, Krisztusnak. És elmondtunk egy néhány dolgot, ami ide köt bennünket, és elmondtuk azokat a sajátosságait ennek a személynek, amivel bírni fogja az egész világot, uralni, kontrollálni fogja az egész világot. Ő egy kiváló harcos lesz, egy kiváló vitéz lesz, egy kiváló politikus lesz, egy kiváló vallási vezető lesz, egy kiváló diktátor lesz, egy olyan ember, akinek rendszere lesz, akinek bélyege lesz, akinek hatalma lesz, akinek seregei lesznek, és hatalmas erővel fellép a világ színpadján, hogy győzzön. Az ő győzelme abban fog kiteljesedni, vagy megmutatkozni, hogy a szentek ellen emeli föl az ő kezét, és a szentek ellen fog harcolni. Ugyanis imádni fogja őt mindenki, az egész föld, úgy van leírva Istennek az igében, mert az Isten imádatot is elköveteli magának, kivéve azok nem fogják imádni, akiknek a nevük a bárány könyvében le van írva, ők az Isten gyermekei, az Isten népe, ők a hívők, minden népből, nemzetségből, templomból, gyülekezetből, egyházból, olyan emberek, akik őszintén megélik a hitüket, és ők nem fogják az Antikrisztust imádni. Ők az Istent fogják imádni. És az Isten mellett maradnak meg.
Az Antikrisztus uralma, szeretteim, úgy, ahogy elhangzott már sokszor eddig, 7 évig fog tartani. Ez a 7 év 2 részre lesz bontva, 3,5 év, illetve 3,5 év. Itt szigorú szabályok szerint fog élni az egész földkerekség. A szigorú szabály abban fog meglátszani, hogy az Antikrisztust kell imádni, és mindent az ő törvénye szerint tenni. A hívőknek és a gyülekezetnek ez lesz a legnehezebb időszak, hogyha abban az esetben, hogyha a gyülekezet még itt lesz a Földön, és ha közben nem történik meg az elragadtatás. És a Biblia leírja azt a káoszt, ami el fog uralkodni itt ezen a Földön, és amilyen intenzitással fog az Antikrisztus uralkodni és munkálkodni. De mi nem félünk ettől, és ezeket nem azért mondtuk el eddig, ez hangzott el eddig a 13. fejezetben, hogy valaki is féljen, hanem leginkább azért, hogy megerősödjetek abban, hogy van egy erős Istenünk, aki ki tud bennünket szabadítani akár az ellenségnek a kezéből, akár az Antikrisztus kezéből. Van egy hatalmas Istenünk, aki győzött a Golgotán, aki rálépett az ellenségnek a fejére, aki megalázta a sátánt örökre, akinek hatalma van minden nép és nemzet felett. Ő a mi Istenünk, a mi királyunk, a mi megváltónk, akiben bízunk, aki ebben kapaszkodunk, akihez jöttünk ma délelőtt is, akihez imádkoztunk az előbb, akit dicsőítettünk az előbb, akit imádtunk ma délelőtt is, és aki velünk van minden nap, és nem hagy el bennünket. Az ő neve áldott legyen. Ő méltó az imádatra, ő méltó a hálára. Ő a seregek ura, ő az élő Isten. A 14. fejezet, tehát az ezt követő fejezet, a 13. leírja ezt a világbirodalmat és az Antikrisztusnak a személyiségét. A 14. fejezet foglalkozik azzal a néppel és azokkal az imádókkal, akik nem imádják az Antikrisztust, vagyis akik Istent imádják. Akik nem hódolnak be az Antikrisztus előtt, és nem hajtanak térdet ő előtte, és nem imádják őt, és nem veszik fel az ő bélyegét. Szeretteim, a kérdés végig az marad, hogy te melyik táborba tartozol. A világ végén és a végidőkben a Biblia úgy mutatja be, mint ahol 2 tábor van. Amúgy az egész Bibliában Isten szemszögéből ez volt és ez van. Egy olyan nép, aki szolgálja az Istent, és aki az Isten törvényei szerint él, és egy olyan nép, aki távol van az Istentől. Aki nem törődik az Istennel. Mi az Isten szemében nem vagyunk szegények és gazdagok. Mi az Isten szemében nem vagyunk férfiak és nők. Az Isten szemében nem vagyunk városiak és falusiak. Az Isten szemében nem vagyunk orvosok és polgármesterek. Az Isten szemében nem vagyunk ebben a gyárban dolgozók, vagy abban a gyárban dolgozók. Isten szemében 2 ember van, aki mellette van, vagy aki ellene van. Aki őt szolgálja, vagy aki nem szolgálja őt. Aki más szolgál. Ebben az esetben az Antikrisztust. A nagy világbirodalom élén álló személyiséget. Isten szemében azok az emberek vannak, akik ő hozzá tartoznak, akik távol vannak őtől. És az egész Jelenések könyvében földevődik a kérdés, hogy melyik táborban tartozol. Hol a te helyed? Kit szolgálsz te? Kit imádsz te? Ki a te Istened? Ki az, akinek a kezében letetted a te életed? Ki az, akit te szolgálsz? És úgy szeretném, hogy válaszoljunk erre a kérdésre, megállva az Isten előtt. És valószínű, hogy most mindannyian azt mondjátok, hogy egyértelmű, mi az Urat szolgáljuk, mi az Isten szolgáljuk. De az Istennek vannak törvényei. Az Istennek van egy hívó szava. Az Istennek van egy szerető szava. Van olyan sok áldás, amit oda akar adni nekünk, és mi meg kell nézzük, hogy ott vannak ezek az életünkben, vagy sem. Gyertek, olvassuk együtt a 14. fejezetet újra. És láttam íme, hogy bárány ott állt a Sion hegyén, és vele 144 000, akiknek a homlokára az ő neve és az ő atyának a neve volt felírva. Azt mondja Istennek az ígéje, hogy a trón előtt, az Isten jelenlétében ott van egy nép,
A bárány ott állt a Sionnak a hegyén. A Sion nagyon sokszor Istennek az ígében Jeruzsálemet jelenti, szimbolizálja, és ott van a bárány. Mi ismerjük a bárányt, tudjuk, hogy Krisztusról van szó, és ott áll Jeruzsálemben, és nézi, vagy a megdicsőült Jeruzsálemben, amiről majd szó lesz, és amivel foglalkozunk a következő fejezetekben, ott áll a bárány, és nézi ezt a tömeget, ezt a népet. 144 000 voltak, akiknek a homlokán nem volt az Antikrisztusnak a bélyege. Emlékeztek, hogy az Antikrisztusnak lesz bélyege is. Pecsétje. És akkor vagy az övé, amikor megbélyegez téged, vagy amikor elpecsétel téged. És ez a nép, ez a 144 000 nem imádja az Antikrisztust, nem szolgálja az Antikrisztust, hanem az atyának a pecsétét használja, és az atyának a nevét használja, és ők az Istenben erősítették meg magukat, nem az ördögben. Nem az ellenségben, hanem az Isten munkájában, az Isten hatalmában. A 144 000-ről olvastunk még a Jelenések 7. fejezetében, hogyha visszaemlékeztek. Ott konkrétan elmondja Istennek az ígéje, hogy héberek, zsidók, Izraelhez tartozik a 144 000. Az a 144 000, akik minden törzsből 12 000-en vannak, és Isten szolgálatában, Istennek a munkájában állnak. Valószínű olyan megtért zsidók, olyan újjászületett zsidók, akik elfogadták Krisztust és Krisztusnak az áldozatát. Itt úgy szintén olvasunk 144 000 emberről, nem tudjuk, nem írja itt konkrétan Istennek az ígéje, hogy ugyanarról a 144 000-ről olvasunk, itt nem emlegeti azt, hogy izraeliták lennének, vagy zsidók lennének. Ez egy olyan tökéletes szám, egy olyan csapat, akik nagyon nagy dolgot tesznek Isten előtt. Azt látjuk Istennek az ígében, hogy a földről jöttek. Jönnek a földről, a nyomorúságból, és imádják az Istent. És megtanulnak egy új éneket, olvassuk tovább. Istennek az ígében. Hallottam egy hangot a mennyből, mint nagy vizek zúgását, és mint hatalmas mennydörgés hangját, és a hang, amelyet hallottam, olyan volt, mint a hárfásoké, amikor hárfán játszanak. És új éneket énekelnek a trón előtt, a 4 élőlény és a vének előtt, és senki sem tudta megtanulni ezt az éneket, csak az a 144 000, akik áron vétettek meg a földről. Érted, hogy na jönnek? A földről vétettek meg áron. És éneklik az Istennek a dicsőséges énekét, és egy olyan éneket énekelnek, amit csodál a 24 véd is, csodálnak a lelkes állatok is a mennyben. És mindenki figyel, és azt mondja, milyen gyönyörűen énekelnek. Tudjátok, zárójelben, kik imádkoznak a legőszintébben, vagy kik tudnak másokért imádkozni nagyon őszintén, akik egy nagy nyomorúságból szabadultak meg, akik nagy bajból jöttek ki, akiket az Isten keze kihozott. És ezért tesznek sokszor bizonyságot testvérek, és tele van az internet is jó bizonyságokkal, amiket lehet hallgatni, vagy más gyülekezetből testvérek tesznek bizonyságot, vagy a mi gyülekezetünkből bárhonnan, és az emberek elmondják az ő bizonyságaikat élménnyel, mert átélték. Te nem érzed ugyanazt, amit ők elmondanak, próbálod megérteni, de azt látod, hogy neki egy élmény volt. És a legdicsőségesebb módon ők tudják elmondani azt, hogy hol voltak, és Isten hova emelte ki őket. Ez a 144 000 ember jön a földről, a bajból, a nyomorúságból. És egy olyan éneket énekeltek, ami lesokkolta még a mennyet is. És még a vének is, és a lelkes állatok is azt mondták, ezt nem tudjuk megtanulni, ez nagyon gyönyörű. Ez különleges, ez lenyűgöző, ez fel nem fogható. Ahogyan ti imádjátok az Istent, magasztaljátok az Istent. Mert a nyomorúságból jöttek. És a nyomorúság előhozza az őszinteségedet. A nyomorúság, a fájdalom előhozza az Isten imádatodat. Ezért szeretném Isten igéje nagyon sok helyen hív bennünket megtérésre, és mindjárt rátérünk erre is. De úgy hívja az embereket megtérésre, hogy térjenek meg, ameddig jól megy dolgok. Térjenek meg addig, ameddig még van lehetőségük el. Forduljanak az Istenhez addig, ameddig még
kereshetik az Istent, vagy jöhetnek ő hozzá. Mert nem mindig lesz így. És aki megtér, őszintén keresi az Istent, annak a szívében megfogalmazódik valami, amitől csak ragyog, csak mosolyog, csak hálát ad az Istennek, csak köszöni az Úrnak, csak amikor arra gondol, elérzékenyül, egyszerre sír és egyszerre nevet, egyszerre éli meg mindazt, ami benne volt előtte. És próbálja kifejezni az érzelmeit az Isten előtt, és elmondani az Istennek, hogy milyen különleges munkát végzett el benne. Ezt teszi az a nép, aki ott áll az Isten előtt és magasztalja az Urat. És engedjétek, hogy azt mondjam, hogy ezek mi vagyunk, akik majd ott leszünk az Isten dicsőségében, az Isten jelenlétében. Ott úgy fogunk énekelni, hogy közben csodáljuk a mennyet, csodáljuk az Istent, és közben ott sírunk az Isten jelenlétében. De ezek nem fájdalom könnyei lesznek, mert ott már nincs fájdalom, hanem ezek olyan örömkönnyek lesznek, amivel ott állunk az Úr jelenlétében, és magasztaljuk, és imádjuk a bárányt. És a mi bizonyságunk is különleges lesz, és lesokkolja lett az egész mennyet. Hogy mit éltem meg én a földön, hogy mit éltél meg te, hogy mennyit szenvedtél te, és mindegyik. Hogy milyen körülmények között jöttél, és választottad az Urat, és szolgáltad az Isten, és nem mondtál erre az Úrról. Isten nem feledkezik el rólad. Isten nem hagy el téged. Nehogy valaki azt gondolja, hogy Isten nem látja őt a hétköznapokban. Nehogy valaki azt gondolja, hogy Isten nem veszi észre odahaza, amilyen küzdelmek és fájdalmak között éli meg a hitét valaki közülünk, Isten nem látja. Nehogy valaki azt gondolja, hogy letérdel imádkozni odahaza, és nem hallotta senki, nem látta senkit. Van egy Isten, aki tud mindent, aki ismer mindent, aki vizsgálja az imákat, aki lát bennünket, és mi az ő szolgálatában állunk. És ezekről az emberekről az van megírva, olvasok a 4. igeversben, hogy ők azok, akik nem szennyezték be magukat nőkkel, mert szűzek, akik követték a bárányt, ahová csak megy, akik áron vétettek meg az emberek közül Istennek és a báránynak szánt zsengeként. Szájukban nem találtatott hazugság, ők fedhetetlenek. A Biblia leírja őróluk azt, hogy Isten előtt állnak, és nem paráználkodtak, nem fertőztették meg magukat más nőkkel, azt írja Istennek az igéje, mert szűzek. Ez azt jelenti, hogy Istennek kiválasztott nép, és ők nem hódoltak, nem csalták meg az Istent. Nem imádtak más valakit, senkit. Határozottan megmaradtak az Isten mellett, és nem próbálkoztak imádni, és próbálkoztak szolgálni más isteneket a földön. Senkit. Ők ragaszkodtak az Istenhez, és a Biblia, amikor azt mondja, hogy szűz, például olvasunk a 10 szűzről, egy olyan népről van szó, egy olyan gyülekezetről van szó, akik teljességében az Istent imádták. Akik nem fordultak el az Istentől, és nem imádtak mást az Istenen kívül. Ők feltetetlenek, ők tiszták, az ő szájukban nincs hazugság. Egy olyan népről olvasunk, egy olyan csapatról olvasunk, akik a földi próbák ellenére, a földi nehézségek ellenére megmaradtak hűségesen az Úr mellett. Példaértékű volt, példamutatta az életük. A következő mozzanatokban olvasunk 3 angyali bejelentésről. És arról, hogy megjelenik 3 angyal, és különböző dolgokat jelent be. Az első angyal szaváról olvasunk a 6.-7. fejezetben. Ő megjelenik, és az embereket hívja az Istenhez. Olvassuk el a 6.-7. igeverset. Így hangzik. És láttam, hogy egy másik angyal repül az ég közepén. Az örök evangélium volt nála, és hirdette azoknak, akik a földön laknak. Minden népnek, törzsnek, minden nyelvnek és nemzetnek. Itt látod azt, hogy a lehetőség megvan mindenkinek. Nincs ember a földön, aki azt mondja, hogy ő nem tér meg, vagy nem tért meg, mert Isten nem adja meg neki a megtérés lehetőségét. Isten elküld misszionárusokat, Isten elküld szolgálattevőket, és olyan evangélistákat küld el az Isten, akik elvigyék az evangéliumot a föld minden részére. És ezt látjuk itt. Nem mondhatod az ítélet napján, az utolsó napon, hogy te nem tértél meg azért, mert Isten nem akart, hogy te megtérj, nem akart, hogy te megváltozz.
nem mondhatjuk az Isten előtt azt, hogy Isten elvette tőlünk a kegyelmet. Nem. Isten mindenkinek megadja a kegyelmet. Ma szabadon hirdetik az evangéliumot a világ minden részén. Az az ember, aki otthon akar maradni és megkeményíti a szívét, és nem megy az Isten közelségében, vagy az Isten jelenlétében, megteheti. Dönt a saját dolga felől, és a saját döntéseinek következményei vannak. De Isten megadja a lehetőséget, hogy jöjjünk ő hozzá. És ez az angyal, aki bejelenti ezt az evangéliumnak a terjedését, hívja megtérésre az Istennek a népét. És hatalmas hangon így szól, 7. igevers. Féljétek az Istent, és adjatok neki dicsőséget, mert eljött ítéletének órája. Imádjátok azt, aki teremtette a mennyet és a földet, a tengert és a vizek forrásait. Vagyis ez az angyal megtérésre hívja még egyszer a népet, a földet. Úgy elgondolkodtam, hogy mekkora az Istennek a szeretete, és hányszor hív bennünket megtérésre. Hányszor kell elmondja egy édesanyja vagy egy édesapa gyerekének azt, hogy legyen fegyelmezett és legyen jó. És meddig van türelme ezt elmondani? Hányszor kell Isten nekünk elmondja azt, hogy jöjjünk jó hozzá és válasszuk őt? És hányszor tette meg mindeddig? A Biblia úgy kezdődik, hogy Isten megígéri a megváltást. Isten megígéri azt, hogy helyreállítja azt, amit az ember elrontott. A Biblia első lapjain ott van az Istennek az üzenete, hogy Isten vett egy állatot, megölt egy állatot, és ezzel felruházta az első emberpárt, aki elfordult tőle. Ez a mozzanata Istennek arra utal, hogy Isten elküldi az ő fiát, Jézus Krisztust, aki felüldözheti az embereket. Isten elküldött prófétákat a 100-ával, 1000-ével, hogy elmondják az evangéliumot az embereknek, és megtérésre hívja Isten az ő népét. Isten elküldte a saját fiát, Jézus Krisztust. Jézus Krisztus kialakított egy csapatot, és elindította a világ minden részére ezt a csapatot, ezt nevezzük a tanítványi körnek. Felruházta őket erővel, hatalommal, és elküldte a világ minden részére, hogy hirdessék az evangéliumot, és az embereket hívják az Istenhez. A mostani mozzanatunk az, amikor a földet eléri az Istennek a haragja, az Istennek a tüze, az Istennek az ítélete. És Isten gondoskodik arról, hogy még egyszer elküldjön egy angyalt, és még egyszer elmondja az embereknek, emberek, térjetek meg. Forduljatok az Istenhez. Mekkora szeretet van az Istenben. Lenyűgöző, amikor ezt végig gondolod. Még az ítélet napján is Isten kegyelmet akar hirdetni, és azt mondja, hogy emberek, gyertek én hozzám. Ez olyan, mint amikor tartod a vesszőt, Isten tartja a vesszőt az ő kezében, és azt mondja, hogy most megítélek benneteket, de előtte még hadd mondja valamit, térjetek meg, mert akkor megváltoztatok mindent. Mert akkor helyreállítok mindent. Nézzük meg, milyen gyönyörű ígérete van, milyen felhívása van Istennek a Jóel könyvében. Jóel könyve második fejezetéje, 12. igeversétől. A nép egy katasztrofális helyzetben van. A nép elfordul Istentől. Isten tűri egy ideig, és azt mondja, hogy most megengedem a népnek, hogy szenvedjen. És különböző csapásokat, akár olyan csapásokat, mint Egyiptomnak annak idején, Isten kimért a népre. Jóel könyve arról szól, hogy Isten sáska járást küldött az egész világra, és mindent ellepett a sáska. És jött az Istennek a haragja, az Istennek az ítélet. Aztán jöttek népek, nemzetek, akik támadták Izraelt. Izrael nagyon-nagyon mélyponton van. És azért van ezen a mélyponton, mert elfordul Istentől. És Isten jön, és azt mondja Izraelnek, Izrael, nagyon megharagudtam rád, és mindenféle csapással ellátlak téged. De előtte Izrael, Jóel, tehát nézzük meg Jóel második fejezet, 12. igévers. A nagy nyomorúság közepette Isten még egyszer szól Izraelnek, és a következőt mondja, figyelj ide, milyen Istenünk van. De még most is így szól az Úr. Amikor bajban vagytok, amikor nyomorúságban vagytok, amikor azt mondtátok, hogy Istenre nincs szükség.
Amikor azt mondtátok, hogy már az Úr se tud segíteni, amikor azt mondtátok, hogy Isten már innen nem tud kiemelni, Isten innen nem tud fölemelni, jönnek az idegen népek és tönkreteszik Jeruzsálemet, Izrael, romhalmazzá lesz minden. Olyan mélységes állapotban vagyunk, amilyenben nem voltunk még soha. De még most is így szól az Úr. Térjetek meg hozzám teljes szívvel, böjtölve, sírva és gyászolva. Szíveteket szaggassátok meg, ne a ruhátokat, úgy térjetek meg Istenetekhez az Úrhoz. Mert kegyelmes és irgalmas ő, türelme hosszú, szeretete nagy, és megbánja, még ha veszedelmet hoz is. Ki tudja, hát ha most is megbánja, és áldást vagy maga után. Hozzatok étel és italáldozatot Isteneteknek, az Úrnak. Fújjátok meg a kürtöt a Sionon, tartsatok szent böjtöt, hirdessétek ki, hogy ünnep lesz. Gyűjtsétek össze a népet, tartsatok szentgyűlést, gyűjtsétek össze a véneket, gyűjtsétek össze a gyermekeket, még a csecsemők is. Jöjjön ki lakásából a vőlegény, a mennyasszony is az ő szobájából. A templomcsarnok és az oltár között sírjanak a papok, az Úr szolgái, így szóljanak: szánd meg, Uram, népedet, ne engedd, hogy gyalázzák örökségedet, ne csúfolhassák őket a pogányok. Miért mondanák a pogányok? Hol van? Hát az ő Istenük. Az utolsó reménytelen pillanatban is Isten mielőtt megbüntetne, még egyszer elmondja azt, hogy még most is lehetőségetek van megtérni. De még most is így szól az Úr, hogy lehetőségetek van hozzájönni. Testvéreim, nem tudjuk, hogy meddig adja Isten ezt a nyitott ajtót. Nem tudjuk, hogy meddig adja Isten ezt a kegyelmet. De a Jelenések 14. fejezetében az áll, hogy egy angyal, mielőtt elhozna az ítéletet a földre, szól a néphez, és azt mondja, hogy még térjetek meg, emberek, hogy van lehetőség. Van lehetőség az Istenhez jönni. Aztán a következő angyal, ugyanitt a Jelenések 14. fejezetében, a következő angyal bejelenti Babilonnak a bukását. Babilonról beszélünk majd a következő fejezetekben. Ez az a Krisztus nélküli kereszténység, ez Babilon. Isten nélküli hit. Babilon az a parázna, a Biblia így mutatja be őt, mint aki a nagy parázna, a nagy Babilon. A parázna az, aki elhagyta az ő vőlegényét, az ő Istenét. Aki lemondott az Istenről. Akárhányszor a Bibliában paráznaságról olvasunk, Isten iránti paráznaságról olvasunk, egy olyan népről olvasunk, aki megcsalta az Istent. Aki elhagyta az Istent. A nagy Babilon az a keresztény világ, amely kizárta Istent az ő kereszténységéből. Akik tudtak énekelni úgy, hogy Isten nincs ott. A nagy Babilon az a kereszténység, aki tudta imádni az Istent úgy, hogy Isten nincs ott. Tudták szolgálni az Istent úgy, hogy Isten előtt ez nem volt kedves, nem volt jó. Hány ilyen keresztény van ma? Mekkora Babilon ma? Az a Babilon, az a kereszténység, aki nem foglalkozik az Istennel. Ellenben foglalkozik a törvénnyel, foglalkozik a vallással, foglalkozik a hagyománnyal, foglalkozik a kultúrával, foglalkozik a tradícióval, van mise, van liturgia, vannak papok, van minden. Csak Isten nincs. És Isten nagyon-nagyon szigorúan megítéli ezt a nagy Babilon. Majd olvasunk a következő fejezetben. A második angyal az, aki bejelenti Babilonnak a bukását, az elestét. A harmadik angyal is megjelenik itt a 14. fejezetben, és a harmadik angyal egy erős felhívást hoz, és a következőt mondja: ne imádjuk a fenevadat. Ne imádja senki. A 13. fejezetben, ami le volt írva, a fenevad és az ő birodalma, ne legyen senki olyan, aki imádja őt. Isten előre figyelmezteti, és azt mondja, hogy ha valaki imádja a fenevadat, ugyanolyan büntetése lesz, mint a fenevadnak. Isten nem ad enyhébb ítéletet egyiknek vagy másiknak. A sorsuk ugyanaz lesz. Itt a 14. fejezetben a harmadik angyalnak a felszólításakor le van írva a pokol. Hogy Isten megítéli azt, aki imádja a fenevadat. Nem tudom, szeretteim, hogy amikor beszéltünk a 666-ról, a fenevadnak a bélyegéről, elmondtuk azt, hogy ez nagyon-nagyon közel áll nem mi hozzánk, és nagyon közel
van az az idő, amikor ez konkrétan meg fog történni, nem tudjuk, hogy milyen módon, és nem tudjuk azt, hogy konkrétan ez a 666 hogyan lesz, hogyan pecsételi meg az Antikrisztus az embereket, de az biztos, hogy van egy ilyen bélyeg, van egy ilyen pecsét, amit föl kell vegyenek azok az emberek, akik imádják őt. Egyértelmű, hogy a keresztények, a hívők, azok a keresztények, akik imádják is az Istent, ők nem fognak azonosulni ezzel. Ők nem fogják fölvenni. De én nem tudom, hányan gondolkodtatok el azon, hogy milyen veszedelmes és milyen nehéz idő lenne. Mondok egy egyszerű példát, nagyon-nagyon egyszerű, de nem tudom, ha így lesz, vagy nem tudom, hogy lesz. De hogyha ma azt mondaná nektek valaki, hogy tegyétek le a pénzt, és többet ne érintsetek pénzt, és ne használjátok a pénzt. Csak egy példa. Ki az közületek, vagy kik vagyunk azok, akik azt mondjuk, hogy rendben. Holnapról nem használunk több pénzt. Vagy telefont, vagy internetet, vagy nem tudom mit. Én nem tudom, hogy az Antikrisztus hol fogja betenni a lábát, vagyis mindenhol, de intenzíven, hogy hol fog a legjobban érinteni. De gondold el az életed úgy, hogy holnaptól leteszed a pénzt. Nem így lesz. Egyszerű nem lesz, mert írja Istennek az ígéje, hogy nagyon kemény idő lesz. És az Antikrisztus valamilyen módon meg fogja, kontrollálni fogja az egész világot. Nem lesz könnyű feladat, könnyű munka, ha mi a gyülekezet, még egyszer hangsúlyozom, ahogy az elején is, ha a gyülekezet még itt lesz a Földön. Hogyha mi nem leszünk itt az Antikrisztus uralmában a Földön, megtörténik az elragadtatás és a gyülekezet elmegy, ezért hálások vagyunk. És köszönjük az Úrnak, hogy elvisz hamarabb. Nem tudjuk, hogy hol leszünk, és mikor történik meg az elragadtatás. Mindig kész kell lenni, de nehéz idők fognak beállni. És az angyal, aki eljön, és akit Isten elküld, figyelmezteti a népet, hogy akkor is, hogyha nehéz, és nehéz próba alatt fogtok állni, ne tagadjátok meg az Istent, és ne vegyétek fel az Antikrisztusnak a bélyegét. Maradjatok meg az Úr mellett, maradjatok meg az Isten mellett. És itt van egy bátorítás a 12. igeverstől. Itt van szükség a szentek álhatatosságára, akik megtartják az Isten parancsolatait és Jézus hitét. Mire van szükség? Álhatatosságra. Tudod, mit jelent az álhatatosság? Nem csak akkor is imádod az Istent, amikor beled van, eljössz az autóddal a gyülekezetbe, a testvérek ott elő szolgálnak, én itt meghúzódok a padban, hallgatom a szolgálatot, és minden nagyon tökéletes és nagyon jó. Igen, de holnap reggel lehet, hogy nem tudunk összegyűlni. Vagy a jövő vasárnap. És mindenki meg kell élje a hitét ott, ahol lesz. És Isten erre az időre felhozza a figyelmet, és azt mondja, hogy vigyázz, álhatatos legyél ott, ahol leszel. Mert nem leszel mindig a templomban. Nem leszel mindig a gyülekezetben. Nem adódik meg a lehetőség, hogy mindig imád az Istent ott, ahol vagy. De neked kell tudni, hogy az Istenről nem mondasz le. Hogy az Isten nem hagyod el. És szükséged van álhatatosságra. És szükséged van arra, hogy megtartsd az Isten parancsolatait és Jézus hitét. És nézd meg a bátorítást. És hallottam egy hangot az égből, 13. igevers, amely ezt mondta, írd meg, boldogok a halottak, akik az Úrban halnak meg, mostantól fogva. Bizony, ezt mondja a lélek, mert megnyugszanak fáradozásaiktól, mert cselekedeteik követik őket. Vagyis mit mond az angyal? Vigyázzatok, mert lehet, hogy meg is haltok. De boldogok vagytok, hogyha az Úrban haltok meg. És maradjatok álhatatosak, ne engedelmeskedjetek, ne dőljetek be a nagy világbirodalomnak, ne engedelmeskedjetek a sátán erejének, hanem maradjatok meg Istenben. És aki megmarad az Úrban, Isten ígéri az ő országát, az ő dicsőségét. És azt mondja, hogy boldogok azok a halottak, akik az Úrban halnak meg. A legnagyobb teljesítmény, amit egy ember ezen a földön el tud élni, az, hogy meghalljon az Istenben. Ennél nagyobb nincs. Felépítesz minden gyerekednek egy házat, veszel mindegyiknek egy autót vagy kettőt, még veszel mellette egy telket mindegyiknek, rendbe teszed a te családodat, ellátsz mindenkit, elvégzed a legjobb egyetemet, és a legjobb szakember leszel az egész országban, akkor sem tudsz olyan nagyot megvalósítani, mint akkor, amikor az Úrban halsz meg.
amikor az Úrban vagy. Én nagyon sok koporsó előtt megálltam, és sokszor előre mentem, és nagyon sokszor így kezdtem a temetéseken a prédikációmat, hogy örülök, hogy egy olyan koporsó mellett vagyok, amikor tudom, hogy valaki ott van, aki szolgálta az Istent. Ennél nagyobb dolgot nem tudunk elérni ebben az életben, szeretnék. Lehetünk orvosok, lehetünk mérnökök, lehetünk teológusok, lehetünk papok, lehetünk bármi. De nagyobb megvalósítást ezen a földön nem tudsz elérni, mint az, hogy az Úrban legyen. Ez a legtöbb. De amikor az életed leteszed az Isten kezében, és azt mondod, Uram, én a tiéd vagyok, az én családom a tiéd. De itt személyesen rólad van szó, mindenkiről külön, magáról van szó. Arról az emberről, mert a hit az személyes. A hit az nem öröklődik. A hit az személyes, szeretteim. Személyesen mindenki meg kell kapja. És itt olyan emberekről beszél Istennek az ígéje, akik nem tagadták meg az Istent, álhatatosak maradtak, és ha meg is kellett halni, meghaltak az Úrban, nem mondtak le az Úrról. Ha nehéz is volt, ők megmaradtak és végig kitartottak. Mert az örök élet ezután jön. Ez a földi élet, szereteim, ez egy harc, ez egy csata, ez egy szempillantás az egész. De az örök élet ezután jön, és örülünk az Úrnak, hogy örök életünk van, ahogy ezt nemrég hallottuk. Nagyon röviden is befejezem, a következő igeversek leírnak két ítéletet. A következő igeversek, vagyis pontosan a 14. igeverstől egészen a fejezet végéig, a 20. igeversig, leírnak két ítéletet. Az Istennek az ígéje ezt a két ítéletet írja le. És két szót itt megemlítünk, használja Istennek az ígéje. Az egyik a sarló, és a másik a borsajtó. És azt mondja Istennek az ígéje, hogy megtörténik az ítélet a földön, az aratás a földön, és a sarlóval le kell aratni. Ma már különböző modern gépek vannak, amik elvégzik az aratást, de régen ti tudjátok, hogy milyen volt az aratás, és ismeritek nagyon jól a sarlót. És az Istennek az ígében olvasunk egy példázatról, amit Jézus maga mondott el, ez a buza és a konkolynak a példázata, és elmondja abban a példázatban Jézus Krisztus azt, hogy ezen a földön van kétféle ember. Egy jó ember, aki az isteni, és van egy gonosz ember, aki gonoszsággal foglalkozik egész életében. És mind a kettő egymás mellett éli az életét ezen a földön. A jók is, a gonoszak is. És mind a kettő hasonló módon éli az életét ezen a földön. De a végidőkben Isten megítéli egyiket és másikat. És az egyik a kárhozatra megy, a másik pedig az üdvösségre megy az Istenhez. És itt újra előjön ez a jelenet, és Isten elmondja, hogy eljött az aratásnak az ideje. A tanítványok a példázatban azt mondják, hogy Uram, engedd, hogy kivágjuk a konkolyt. És engedd, hogy egy-kettő véget vessünk neki, ne nőjön a búzával, mert a búzának nehéz ott a konkoly mellett növekedni. És azt mondja Jézus, nem szabad. Mert lehet, hogy kivágjátok a búzát is idő nap előtt. Hagyjátok, hogy együtt nőjön fel mind a kettő, és majd a végidőkben az egyik egy helyre, a másik más helyre. Vagy pedig olvasunk a Bibliában egy másik példa a búzáról és a pejváról. És azt mondja Istennek az ígéje, hogy a pejva az elég, a szalma. Az elég, de a búza megmarad, mert az érték. És újra eljön ezzel a példával, itt a Jelenések könyvében, és elmondja Istennek az ígéje, hogy eljött az ítéletnek az ideje. Most van az, amiről szó volt Mátéban az evangéliumoknál. Most van az ideje az ítéletnek. És a másik ítélet, amiről itt szó van, az az, amikor egy másik angyal kijött a templomból, azt olvasjuk Istennek az ígében, tehát Jeruzsálemben vagyunk, és megmérte az egész földet. Megítéli az egész földet, és Izraelt is. A seregek itt felsorakoznak, erről majd olvasunk két résszel előrébb. Itt van egy csata, amit leír Istennek az igéje. Ez az Armageddoni csata, vagy Harmageddoni csata. Ez a megnyitói csata. Hallottatok róla biztos, vagy olvastátok legalább egyszer Istennek az ígében. Ez arról szól, de majd részletesebben fogunk erről beszélni, ez arról szól ez a csata, hogy a seregek az Antikrisztus kormánya uralma alatt felsorakoznak népekből, nemzetekből, országokból, a világ különböző pontjain,
és ez a csata, bár az egész világot érinti, de a frontvonal ott lesz Palesztinában, ott lesz Izraelben. 20. igevers. Megtaposták a borsajtot a városon kívül, és a borsajtotból vér ömlött ki 1600 futamnyira, és a lovak zabolájáig ért. Ez az 1600 futamnyi, ez Palesztinának a területe, 300 kilométert jelent ez. Itt fognak felsorakozni a seregek. Az Antikrisztussal az élen, Izrael ellen, Izrael ellen, azok ellen legfőképpen, akik Krisztuséi már. Közben megtörténik Izraelnek a megtérése. Akik az Úr gyermekei, akik elfogadták Jézust az ő életükben. Ha a gyülekezet itt lesz még, akkor a gyülekezet ellen. Azok ellen, akik Krisztust követik. Emlékeztek a példára, beszéltünk az asszonyról és az ő fiáról, aki el kell meneküljön. Vagyis Izraelről és olyan emberekről, Krisztus népéről, akik elfogadták Krisztust az ő életükben. És a seregek, a csapatok felsorakoznak az Armagedoni csatánál, és Isten viszi az ő ítéletét. Hogy miért ott lesz ez a csata, arra is kapunk egy igeverset, de majd a következő alkalommal foglalkozunk ezzel részletesebben. Mert Isten elmondta a törvényben azt, hogy amelyik nép vétkezik az Isten ellen, és elutasítja őt, annak az országán kell véghez vinni azt az ítéletet, amit Isten majd kimér arra az adott népre. Itt Izraelről van szó. Szeretteim, befejezzük a mai délelőttöt, megemlítve azt, hogy ez a két ítélet végbe megy. Az egyik a földön, amikor Isten kiválasztja a jót a rossztól, kiválasztja az ő népét attól, aki nem az ő népe. A másik pedig az egész világon, az egész földön, és erről olvasunk, hogy amikor a borsajtot megtapossák, vagyis az élőköt megítélik. Amikor kiválasztják azt, hogy ki az Úr és ki nem. És az ítélet az egész földre vár. Szeretteim, az Isten üzenete ebben a fejezetben is az, hogy jöjjünk ő hozzá és keressük őt. Szolgáljuk őt, ameddig lehetőségünk van, ameddig a kegyelmi ajtó nyitva van, és szolgáljuk az Istent örömmel és szívből. És én is erre hívlak benneteket, hogy szálljatok időt az Isten dolgaira. Én megértem, hogy vannak dolgok, amiket még nem értetek, de álljatok oda az Úr mellé, Isten megérteti veletek. Vannak lehet események, kérdések bennetek, és valószínű, hogy egy ilyen fejezet után nagyon sok kérdés megszületik bennetek, hogy mi hogy fog történni, de álljatok az Úr mellett, mert az Úr megmagyarázza, az Úr megérteti veletek. Kérjetek mennyei meggyőződést, kérjetek lelki békességet a szívetekben, a lelketekben. De ugyanakkor kérlek benneteket arra, hogy fogadjátok el Istennek a hívó szavát, Istennek a hívó beszédét. Mert Isten hívó szava az, ami megtérésre és újjászületésre hív bennünket, ameddig lehetőségünk van meg megtenni. És így szeretném, hogy jöjjünk ő hozzá, és így tudjuk keresni őt. A végidőben élünk, az utolsó események hamarosan meg fognak történni ezen a földön, és ez minden jelt látunk arra, hogy a világ rossz irányba mozog, de ne veszítsük el a hitünket, ne féljünk. Isten nem azért írta meg mindezeket, hogy valaki is féljen, rettegjen, ne tudjon aludni, rémálma legyen odahaza, hanem azért, hogy erőt kapja az Istentől, és tudjad azt, hogy Isten kezében van minden. Isten kontrollálja a helyzetet, Isten irányítja az eseményeket. Semmi nem történik a nap alatt úgy, hogy Isten ne tudna, hogy Isten ne kontrollálna. A hajszálunk is meg van számolva, azt írja Istennek az íge, és én hiszek az Úr szavának. Isten tökéletesen tud mindent. A kezében tartja az eseményeket. Nem történik meg semmi úgy, hogy Isten ne tudna. És az Isten a mi Istenünk. És ebben erősödjetek meg, és ebben törekedjetek, hogy a ti Istenetek legyen és maradjon. És az Úr segítsen bennünket. Gyertek, álljunk föl, és szeretném, hogy ez az erős Isten előtt megálljunk. Kérjünk hitet, kérjünk álhatatosságot, kérjünk kitartást, kérjük az Istentől azt, hogy erősítsen meg bennünket, hogy vegye el a félelmet, vegye el a hitetlenséget, növelje a mi hitünket, erősítsen bennünket, bátorítson bennünket. Kérjünk az Úrtól erőt, hogy meg tudjunk mellette megmaradni. Én nem tudom, hogy mit hoz a holnap, és van is egy énekünk, amikor így énekeljük, hogy nem tudjuk, hogy mit hoz a holnap, de azt tudjuk, hogy az Úr kezében vagyunk. De azt tudjuk, hogy az Úr nem hagy el. Hogy az Úr megígérte, hogy velünk lesz, és velünk marad a világ végezetéig.
Nem mondd azt, hogy könnyű lesz, ha nehéz is lesz, akkor is melletted lesz az Úr. Veled lesz az Isten, és nem hagy el téged, és mi hiszünk ebben. Így szeretném, hogy imádkozzunk, az imánknak a második felében hálát adunk az Úrnak, ezért a délelőttért, azért, hogy együtt lehetünk az ő nevében. Imádkozunk együtt.